Azt se felejts el, hogy 2 nap múlva kamatot kell fizetni Lebegyednek. Tudom, ma úgyis átmegyek hozzá, megkérem, hogy várjon. Mikor meg? Most. Várj csak! Ma van Szásék a születésnapja. Nem elfelejtettem az én memóriát. Én is megyek. Én is megyek, én is megyek, én is megyek, én is megyek, én is megyek. Megyek, megmosakszom, rágok egy kis papírt, beveszek 3 csepp szalmiákszeszt, és akár kezdhetem előre az ivást. Két-pik! Passz! Képzeld, drágám, megint az égig szökött a nyereménykötvények értéke. Hallatlan. Az első kibocsátás már 270-et ért, a második majdnem 250-et. Ilyen még nem volt. Jó annak, akinek sok van. Ne hidd, drágám, akármennyit is ér, nem érdemes belefektetni a tőkét. Már a biztosítás is kiszipolyozza az embert. Igaz, édesem, de azért csak reménykedik az ember. Jó az Isten. Én nekem, hölgyeim, az a véleményem, hogy manapság csak bajnak van a tőke. A kamatozó értékpapírok szánalmasan fizetnek, forgatni a pénzt pedig rendkívül veszélyes. Szerintem annak, akinek manapság tőkéje van, sokkal rosszabbak a kilátásai, hölgyeim, mint annak, akinek Milyen igaz? Illik hölgyek jelenlétében ársítani. Bocsánat, nem akartam. 2 kávó. Passz! Csoda unalom! Bele kell pusztulni! Bizony, abba kell az arabna, nehéz manapság vőlegényt találni. Nem, hogy vőlegényt, hanem még násznagyot is. A mai fiatalság, nem akarok senkit megbántani, de olyan halvérű, savanyú, sótlan, nem tudnak se táncolni, se beszélgetni, se inni rendesen. Na, inni éppen tudnak csak volna mit? Nem a tudomány az. Inni a ló is tud. Úgy oldom, ez csak a lélek sikolya, mely a túláradó érzelmektől tolul ajkamra. Én imádom magát, meg Züzükét, rajongok magukért, el vagyok ragadtatva, nem tudok közömbös maradni, ha látom magukat. Ja, gróf, maga semmit se változik. Jegoruska, hozd el a lámpát. Mértékben hiába, már nem kártyáznak, ugye? Jegoruska, a lámpát! A lámpát! Ja. Hogy van a felesége, Nikolaj Alexejevics? Rosszul. Az orvosnál a kereken megmondta, hogy tüdőbaja van. Csak nem. Ó, hát annyira sajnálom. Persze,